Ha szereted a táncot és szereted a zenét, várjuk minden amaztőr jelentkezését. Keresd meg minket március 15-ig, aztán készülünk egészen szeptemberig. Ha elmúltál 16, de nem vagy túl a 30-on, és bejön ez az egész, akkor nevet, címet csekkolom. Jelentkezz hamar, mindenek előtt, hogy dobj egy e-mailt, ha gondolod, yeah. Neved, korod, lakhelyed és telefonszámod, dabosítánc, színházkukac, gmail.com.